Üdv mindenkinek, J.V. Cooper vagyok, és szeretettel köszöntelek titeket a J.V. Cooper History legújabb adásában, azon belül is az Elveszett civilizációk című minisorozatom harmadik részében. A napjainkban Pakisztánhoz tartozó Pandzsáb tartomány több mint 127 millió lakosával a dél-ázsiai ország legnépesebb tartománya. Pandzsáb Pakisztán nemzeti GDP-jéhez a legnagyobb mértékben járul hozzá, ismert relatív jólétéről, hiszen az összes pakisztáni tartomány közül itt a legalacsonyabb a szegénységi ráta. Pandzsáb magába foglal számos hegyvidéki régiót, sivatagot, emellett olyan folyók szelik át, mint például a 3180 km hosszú Indus folyó, vagy a 720 km hosszúságú Ravi folyó. Emellett Pandzsábban olyan területek is fellelhetőek, amelyek részét képezik az UNESCO világörökségi helyszíneinek, ilyen például az 1600-as években a mogul birodalom fénykorában épült Shalimar kertek, vagy a 16. században Sér Shah Szúri császár megbízásából épített Rohtas erőd, amely manapság is az egyik legnagyobb épületegyüttesnek számít Pandzsábban. A szóban forgó régió nem mindig tartozott Pakisztánhoz. 1947-ben a régiót felosztották India és Pakisztán között vallási alapon. A hindu és szik többségű területek Indiához kerültek, míg a muszlim többségű területek Pakisztán részévé váltak. Így Pandzsáb pakisztáni részéhez került egy Harappa nevű régészeti lelőhely, amely az 1800-as években kétségkívül történelmet írt az ott feltárt szenzációs felfedezésnek köszönhetően. Történt ugyanis, hogy 1856-ban brit gyarmati tisztviselők szorgalmasan felügyelték egy indiai vasútvonal építését, amely a mai Pakisztán területén lévő Lahore és Karacsi városait köti össze a már említett Indus folyó völgyében. A munkálatok során a vasútvonalon dolgozó munkások különös dolgokra bukkantak. Számos tűzben égetett tégla került elő a föld alól. Nem csak néhány tucat, hiszen ahogy a munkálatok folytatódtak, az égetett téglák száma több százezerre emelkedett, és mind meglehetősen réginek tűnt. A munkások még inkább elámultak, amikor kőtárgyak is előkerültek, amelyekre ismeretlen művészek bonyolult mintákat véstek. Egészen elképesztő, de a munkások nem tudván, milyen értékes és ősi tárgyakról van szó, rengeteg feltárt égetett téglát is felhasználtak a vasútvonal építése során. Valószínűleg több régész is azonnal szívrohamot kapna, ha napjainkban történne ilyesmi, ugyanis ma már tudjuk, hogy a vasútvonal munkásai az egykori Indus-völgyi civilizáció, másik nevén a Harappa civilizáció maradványaira bukkantak. Bár már korábban is jártak felfedezők a területen, felfedve egy egykoron a régióban élő kiterjedt ősi emberi kultúra bizonyítékait, például Charles Mason régész 1829-ben, de tény, hogy az ősi civilizáció leletei az 1850-es években kaptak nagyobb figyelmet a nyilvánosság részéről. Ugyanis a következő évtizedekben több régészcsoport látogatott el a területre, amelyek igyekeztek megfejteni, vajon miféle kultúra nyomait sikerült felfedezni a térségben, azonban sokan közülük csak a vállukat vonogatták, a feltárt régészeti leleteket egyetlen, addig ismert civilizációval sem tudták azonosítani. A nagy áttörésre igen hosszú évtizedeket kellett várni, az 1920-as években tűnt fel a területen Rakhal Das Banerjee indiai régész. Ő volt az első, aki egy roppant ősi civilizációként apostrofálta a felfedezett téglák és egyéb kőtárgyak ismeretlen készítőit, és felvetette, hogy egy minden más indiai civilizációtól régebbi kultúra bizonyítékait sikerült felfedezni, amelyet ő harappai kultúrának nevezett el, ugyanis a téglák és tárgyak nagy többségét alig egy kilométerre találták meg egy Harappa nevű, napjainkban körülbelül 15 000 fő lakosú várostól. Mint az kiderült, Rakhal Banerjee-nek teljes mértékben igaza volt, ugyanis mára már minden kétséget kizáróan bizonyított, hogy nagyon-nagyon régen a tudomány korai álláspontjával szemben egy minden mástól ősibb civilizáció élt Indiában, az Indus folyó völgyében, ahogy napjainkban inkább ismerik őket, az Indus-völgyi civilizáció, de természetesen az említett harappai kultúra elnevezés is elfogadott az esetükben. Ennek a kultúrának a felfedezése egyenesen világszenzáció volt. Az Indus-völgyi civilizáció ugyanis valószínűsíthetően kifinomult írásrendszerrel rendelkezett, fejlett mezőgazdasággal, bonyolult vízellátó rendszerekkel, valamint sajátos építészeti, kohászati, kézműves és művészeti technikákkal. Felmerül a kérdés, hogy kik voltak az indus-völgyiek. Hogy kerültek India területére, és mikorra datálhatjuk a civilizációjuk kialakulását? Mit tudhatunk mindennapi életükről, szokásaikról, illetve mitológiájukról?
És miért változtatta meg gondolkodásunkat a kultúra felfedezése az ősi civilizációkkal kapcsolatban? A mai videóban többek között ezekre a kérdésekre is igyekszem válaszokat találni, tartsatok velem Harappa, az ősi város romjai közé, és ismerkedjünk meg részletesebben az egykori indusvölgyi civilizáció titkaival. Az indusvölgyi civilizáció felfedezése után is a mélyen gyökerező előítéletek arra késztették a tudósokat, hogy ragaszkodjanak az ellentmondásos bizonyítékokhoz, és csak amiatt értelmezzék újra azokat, hogy megőrizzék a kialakult történelmi narratívákat. Idézett Sir Edmund Leach Árja inváziók 4 évezred alatt című könyvéből. Azt fontos a videó elején leszögeznem, hogy még napjainkban is igen keveset tudunk az indusvölgyi civilizációról, tekintve, hogy bár az egyik első ókori civilizáció volt, amely írásos rendszert fejlesztett ki, a szövegeiket, nyelvüket még nem sikerült megfejteni, emiatt keveset tudunk a társadalmuk felépítéséről, ebből fakadóan rengeteg információ a kultúráról nagyrészt feltételezés vagy spekulatív. Az minden esetre biztos, hogy az indusvölgyi kultúra az egyik legkorábbi összetett, városi emberi civilizáció volt. Bár általánosságban fennállásukat időszámításunk előtt 3300-tól időszámításunk előtt 1300-ig szokták tenni, legkorábbi emlékeik időszámításunk előtt 6000-ig vezethetőek vissza, sőt, az Indiai Régészeti Intézet tudósai bizonyítékokat találtak arra vonatkozóan, hogy a Harappa kultúra legalább 8000 éves lehet, ezzel jóval megelőzve a híres egyiptomi, illetve mezopotámiai civilizációkat. Jelen tudásunk szerint az indusvölgyi kultúra eredete egy Mergár nevű régészeti lelőhelyen keresendő. Mergár egy ősi neolitikus lelőhely, amely egy hegyhágó lábánál fekszik a mai Beludzsisztán területén, Nyugat-Pakisztánban. Különböző régészcsoportok az 1970-es évektől kezdődően számos bizonyítékot találtak arra, hogy már az időszámításunk előtti 7000-es években is több emberi település is épült a környéken, amelyek az állattenyésztés, földművelés és a fazekasság jelenlétét mutatják. Az elmúlt évtizedekben lefolytatott kutatásoknak hála a régészeknek sikerült hozzávetőleges dátumokat meghatározniuk a kultúra alapjaitól a fénykorán át annak hanyatlásáig. Íme röviden hadd ismertessem, milyen indusvölgyi civilizációs korszakokat különböztethetünk meg a jelenállás szerint. Harappa előtti korszak. Időszámításunk előtt 7000-től körülbelül időszámításunk előtt 5500-ig. Ebben az időszakban a területen már egyértelműen folyt emberi mezőgazdálkodás, állatok háziasítása, növények termesztése, valamint eszköz- és kerámiagyártás, ennek jó példája az imént említett Mergár. Korai Harappa korszak. Időszámításunk előtt 5500-tól időszámításunk előtt 2800-ig. Ekkoriban már az itt élő közösségek kikötőket, dokkokat és raktárakat építettek a vízi utak közelében, és egészen bizonyosan aktív kereskedelmet folytattak Mezopotámiával, és valószínűsíthetően Kínával is. Érett Harappa korszak. Időszámításunk előtt 2800-tól időszámításunk előtt 1900-ig. Ez a korszak volt az indus civilizáció fénykora, ekkor kezdődött a nagyvárosok megépítése, a széleskörű terjeszkedés és urbanizáció, hihetetlen fejlődés állt be jóformán minden téren a kultúra életében. Elképesztő módon több mint 1000 különböző város és falu alakult meg az említett évszázadok alatt a területen. Késő Harappa korszak. Időszámításunk előtt 1900-tól időszámításunk előtt 1500-ig. Ekkoriban kezdődött a kultúra hanyatlása, amelynek kutatók több okát is feltételezték, erről majd részletesebben mesélek az indus civilizáció hanyatlásáról szóló fejezetben. A Harappa utáni időszak. Időszámításunk előtt 1500-tól időszámításunk előtt 600-ig.
Ebben az időszakban az indus kultúra városai kezdtek elnéptelenedni, a korábban ott élő emberek délre költöztek, amikor második Kürosz perzsa király, az Óperzsa Birodalom alapítója megtámadta Indiát időszámításunk előtt 530-ban, az indus civilizáció már szinte teljesen meg is szűnt. Tehát a Harappa kultúra egy elképesztően ősi civilizáció, amely időszámításunk előtt már több ezer évvel ezelőtt megtelepedett és virágzásnak indult India területén, ezáltal alaposan megkavarva a tudomány akkori álláspontját és a hivatalosan elfogadott történelmi narratívákat. A következő percekben hadd ismertessem, mi mindent tudunk és mi mindent nem erről az ősi és lenyűgöző civilizációról az elmúlt évtizedek megfeszített kutatásainak köszönhetően. Mint ahogy arról már szó volt, a civilizáció egykori jelenlétét a 20-as években, egészen pontosan 1921-ben azonosították először Harappában, Pandzsáb régióban, majd 1922-ben a Mohenjo-daro városának ősi romjainál, amely Pakisztán Szindh nevű tartományában fekszik. Természetesen Harappához hasonlóan a Mohenjo-daro is modern elnevezés, a város eredeti nevét, ahogyan az indus völgyiek hívták, azt nem ismerjük. Ezek a felfedezések arra késztették a kutatókat, hogy próbálják meghatározni a civilizáció kiterjedtségét, ez pedig egészen elképesztő eredményekhez vezetett, hiszen rengeteg területen rábukkantak az indus kultúra nyomaira, például az Arab-tenger partjainak közelében, északnyugat Indiában, a Simla-hegység lábánál, India nyugati partjainál és keleten egészen a Jumna folyó medencéjéig. A 21. század elejéig összesen 1056 Harappa települést nyomát találták meg kutatók, bár napjainkban ezekből még egyelőre közel 100 települést sikerült részletesebben feltárni. Ez a felfedezés azt bizonyította, hogy a jelenlegi ismereteink szerint a világ 3 legkorábbi civilizációja, a mezopotámiai, az egyiptomi és az indus civilizáció közül a Harappa kultúra volt a legkiterjedtebb. A Harappa kultúra városai és falvai szétszórtan épültek fel elsősorban az Indus folyó völgyében és mellékfolyói mellett, felölelve a mai Pakisztán és India északnyugati részének egyes területeit, legkiemelkedőbb városai közé tartoznak például Harappa, Mohenjo-daro, Rakhigarhi, Dholavira és Ganverival. Közülük is kiemelkedik Harappa és Mohenjo-daro. Harappa egykori lakosságát kutatók 25 és 35 ezer fő között becsülik, Mohenjo-daroét pedig 35-41 ezer főre. Becslések szerint a teljes indus völgyi civilizáció lakossága fénykorában 1 és 5 millió fő között mozoghatott. A városaik abszolút nem hasonlítottak az egyiptomi, illetve a mezopotámiai városok felépítésére, ugyanis az indusvölgyi települések feltárásakor a régészek nem találtak bizonyítékot monumentális építményekre, palotákra vagy templomokra, és társadalmi felépítésük is rejtély, hiszen nem lelhetőek fel királyokat, királynőket, uralkodókat ábrázoló szobrok sem. Ennek ellenére az indus-völgyi civilizáció városai aprólékosan megtervezettek voltak, egyéb leletek pedig azt mutatják, a kultúra egy rendkívül magasan fejlett civilizáció volt. A házaik égetett, standard méretű téglákból készültek, de előfordult, hogy napon szárított vályogtéglákat is használtak. Ezek a házak gyakran több emeletesek voltak, ami magas szintű építészeti tudást jelez. A városokban középületek, magtárak, fürdőházak és gyülekezeti termek is helyet kaptak, még inkább bizonyítva a civilizáció fejlett építészeti tudását. Az indus-völgyiek kimondottan nagy hangsúlyt fektettek a higiéniára, ugyanis vízelvezető rendszereik a maguk nemében a világ első vízellátó és higiéniai berendezései, amelyeket először használt egy emberi civilizáció. A városokon belül a vizet kutakból nyerték, és minden eddig feltárt városban kutatók felfedeztek olyan helyiségeket, amelyeket a jelek alapján csak fürdésre használtak, aféle fürdőszobák voltak, emellett számos nyilvános WC is felfedezhető az ősi településeken, amelyekből a szennyvizet fedett csatornákba vezették. Az indusvölgyi városokban, falvakban kialakított csatorna, illetve vízelvezető rendszerek sokkal fejlettebbek voltak, mint a közel-kelet korabeli városi helyszínein találhatóak, sőt, a későbbi római birodalom vízrendszerét is túlszárnyalták.
Még a víznél maradva, a Harappa kultúra nem csak higiénia okán, de valószínűsíthetően szórakozás gyanánt is használta a vizet, például Mohenjo-daro városában fedezték fel az ókori világ egyik legnagyobb nyilvános vízmedencéjét is, a Nagyfürdőt. A téglából épült medencéhez lépcsők vezetnek le egy oszlopos udvarból, mérete 12x7 méter, mélysége 2,5 méter, a padlóját és oldalfalait vízzáró réteg alkotja, és feltöltő, illetve vízelvezető rendszer is tartozik hozzá, így bármikor le tudták azt ereszteni, majd újra tölteni. Használatát illetően megoszlik a kutatók véleménye. Egyesek szerint ez egy nyilvános fürdő volt, mint napjainkban a strandok, míg mások szerint nem kizárható, hogy vallási célokat is szolgálhatott, szimbolizálva a külső és belső megtisztulást. Az indusvölgyi településeket árvízvédelmi szempontokból falakkal vették körül, emellett a nagyobb városokat őrtornyokkal, illetve védelmi erődítményekkel látták el. Abban minden kutató egyetért, hogy a Harappa kultúra városait, felépítését, illetve vízelvezető rendszereit megtervező és kivitelező ősi mérnökök kiemelkedő képességekkel rendelkeztek. Joggal merül fel a kérdés, hogy egy ilyen kiterjedt ókori kultúra vajon milyen társadalmi berendezkedés mentén élte mindennapjait. Sajnos a Harappa kultúra társadalmi berendezkedéséről, struktúrájáról igen keveset tudunk, a jelenlegi információk is feltételezések az eddig feltárt bizonyítékok alapján. Mivel minden házhoz tartoztak vízelvezető és csatornázási rendszerek, ez arra enged következtetni, hogy a harappák fontosnak tartották a társadalmi egyenlőséget, és minden ember számára prioritást biztosítottak, viszont feltételezések szerint kellett lennie társadalmukban valamilyen központosított kormányzásnak a városok egységességének érdekében. Erre utal, hogy az indusvölgyi leletek rendkívüli egységességet mutatnak. Az általuk készített kerámiák, tárgyak, szabványos méretű és súlyú téglák valamilyen kormányzásra utalnak. Ezzel kapcsolatban John Key India, Távol-Kelet és Kína történelmére szakosodott történész így fogalmazott. A harappaiak szabványosított rézből és bronzból álló szerszámkészlettel rendelkeztek, és az összes kés, horog, nyílhegy, fűrész, véső, sarló, karperec, edény és szobor, amelyeket készítettek, megerősítik az egységesség benyomását. Szintén központi irányításra utal a városaik egységesen megtervezett felépítése, hiszen egy ilyen nagyszabású építkezést minden bizonnyal irányították, bár nem világos, hogy kik és milyen formában. Emiatt több elmélet is kialakult az indusvölgyiek hierarchiáját illetően. Egyesek szerint egyetlen hatalmas állam létezett, amely magába foglalta a civilizáció összes közösségét, ez az állam pedig az erőforrásokat és kereskedelmet irányító személyekből állt, akik nem a klasszikus értelemben vett királyok és uralkodók voltak, ezt az bizonyítja, hogy az indusvölgyiek nem építettek nekik palotákat vagy királyi szobrokat. Viszont más kutatók szerint képtelenség, hogy egy több mint 1000 városból álló közösséget egyetlen hatalom irányítson és felügyeljen, ezért inkább az a valószínű, hogy minden egyes városi központnak megvoltak a maguk vezetői, akik egymással egyeztetve egységesítették a civilizáció építészetét, kereskedelmét, művészetét, és így tovább. Arvind Jamkhitkar régész és történész szerint az indus civilizációban egy hierarchikus társadalmi struktúra létezett, amelynek 4 fő csoportja volt. A bráminok, vagyis papok és királyok, a satriák, vagyis arisztokraták, a vaisják, azaz földművesek, kézművesek, kereskedők, és a sudrák, vagyis parasztok. Ha ez így is volt, más történészek felhívták arra a figyelmet, hogy az indusvölgyiek igyekeztek az efféle egyenlőtlenségeket nem kiemelni, ezt a temetkezésük alapján lehet kikövetkeztetni, hiszen a kultúrára abszolút nem volt jellemző az elit, nagyszabású temetkezés, az eddig feltárt emberi maradványokat egységes, szimpla sírokba temették, de a hamvasztás is jellemző volt rájuk. Ennek ellenére egyes történészek feltételezik, hogy az eddig feltárt városokban található különböző méretű házak arra utalhatnak, hogy különböző társadalmi osztályok élhettek a településeken, azonban a legtöbb indusvölgyi valószínűleg kézművességgel, földműveléssel és kereskedelemmel foglalkozhatott.
Elterjedt nézet, hogy a Harappa kultúra kimondottan békés volt, ugyanis semmiféle utalás nincs részükről például a hadviselésre, összehasonlításképpen például az egyiptomiak, illetve a mezopotámiaiak többek között katonai képességeikről is híressé váltak, azonban az indusvölgyiekről semmilyen ehhez hasonló történelmi bizonyíték nem került még elő. Bár tártak fel a városokban fegyvereket, például íjakat, az nem tisztázott, vajon azokat más közösségekkel való konfliktusokban használták, esetleg a vadállatok elleni védelemként. Az nem kizárható, hogy az indusvölgyieket azért kerülték el a háborúk, mert a városaik földrajzi elhelyezkedése miatt nem voltak természetes ellenségeik, de az sem lehetetlen, hogy fejlett kultúrájuk, magasan szervezett, feltételezett kormányzatuk megóvta őket a más emberi csoportokkal való konfliktusoktól. Az indusföldi civilizáció az általunk ismert történelem egyik első társadalma, amely kiterjedt mezőgazdasági termelésbe kezdett a területen, ahol letelepedett, ráadásul az Indus völgye a talaj és a rendszeres esőzések miatt kiváló régiónak bizonyult a mezőgazdálkodás szempontjából. A harappák termesztettek gabonaféléket, zöldbabot és egyéb hüvelyeseket, és olyan állatokat háziasítottak, mint a csirke, a kecske, a sertés és a bivaj, sőt, leletek és az általuk készített állatokat formázó szobrok alapján olyan állatokat is tenyésztettek, mint a napjainkra kihalt indiai őstulok, illetve a zebu szarvasmarha. Ismerték a kereket, a szarvasmarhák által húzott szekeret, a kereskedelmi áruk szállításához elég széles, lapos fenekű hajót is, sőt, egyes kutatók szerint a vitorlát is. Roppant összetett öntözéses technikákat alkalmaztak a földjeiken, és erősen valószínűsíthető, hogy a vetésforgó módszerét alkalmazták. A vetésforgó magába foglalja a talajművelés és növénytermesztés egész rendszerét, amelynek lényege, hogy a folyamat nem zsigereli ki a talaj táperejét, hanem azt a leggazdaságosabban használja ki. Ha már ennyire profin értettek a várostervezéshez, illetve a mezőgazdálkodáshoz, most hadd ejtsek pár szót arról, vajon az indusföldi civilizáció tagjai mennyire jeleskedtek a kereskedelem és a művészetek terén. Az indusföldi civilizáció tagjai több figyelemre méltó technológiai előrelépést értek el, például jelen tudásunk szerint az első emberi civilizációk között vannak, akik egy egységes súly- és mértékrendszert fejlesztettek ki. Új kohászati technikákat is felfedeztek, amelyek segítségével bronzot, olmot, rezet és ónt állítottak elő, sőt, egy indusföldi régészeti területen, Banavaliban olyan érintőköveket találtak, amelyeknek funkciója az arany tisztaságának vizsgálata volt. Így talán nem meglepő, hogy a harappák a művészetekben is kimondottan tehetségesek voltak, rengeteg kerámiát, ékszert és egyéb dísztárgyat készítettek, amelyeket különböző állat, illetve ember, növény ábrázolásokkal díszítettek. A leggyakoribb állatábrázolásaik az elefántok, tigrisek, oroszlánok, bikák, sőt, különös módon az orrszarvú is, ami azért érdekes, mert semmilyen más korabeli civilizáció nem tett ilyet. Úgy tűnik, az orrszarvú ábrázolások egyedülállóak az indus civilizációban. A növényábrázolásaikon többnyire fák, virágok és levelek köszönnek vissza, míg az emberalakokat gyakran ülve, különleges fejfedőkkel ábrázolták. Természetesen nem tudhatjuk, hogy miért az említett állatokat, illetve növényeket használták a művészetükben. Egyes régészek más kultúrák vizsgálata alapján a következő lehetséges magyarázatokat tették az ügyben. Az elefánt egy alapvetően tisztelt állat volt az ókori Indiában, az indusvölgyiek számára talán az erőt, a hatalmat és a bőséget jelképezhette. A tigris egy szintén tisztelt, emellett rettegett állat a régióban, valószínűleg a hatalom, az erő és az uralkodás szimbólumaként jelenhetett meg, az oroszlán úgy szintén. A bika inkább a földműveléshez kapcsolódik, nem kizárható, hogy a harappa kultúrában a termékenység szimbóluma lehetett. Az orrszarvú ábrázolásokra sincs kielégítő magyarázat, az külön fantasztikus, hogy ezeket az állatokat kiemelkedő precizitással rajzolták meg, tehát fontos volt számukra a minél valósághűbb megjelenítés, emiatt nem kizárható, hogy egyszerűen csodálattal töltötte el őket az orrszarvúak különleges külseje.
Az ábrázolt növények talán az élővilág és a természet tiszteletét fejezték ki, míg a különös fejfedőket viselő emberábrázolások lehetséges, hogy egy vallási szertartást örökítettek meg. A leghíresebb indusvölgyi műalkotás az 1926-ban Mohenjo-daróban feltárt 10 centi magas bronzszobor, amelyet a táncos lány néven ismernek, illetve az a 17 cm magas figura, amelyet papkirálynak neveztek el, és egy szakállas, fejdíszt viselő férfit ábrázol. Bizonyítékok azt mutatják, hogy az indusvölgyi civilizáció egy hatalmas tengeri kereskedelmi hálózat része volt, amely Közép-Ázsiától Közel-Keletig terjedt. Ezt a hálózatot az indusvölgyiek fejlett technológiája is elősegítette. Jó példa erre a mai India területén Gudzsarát államban található Lotál városa, amelyet valamikor időszámításunk előtt a 2400-as években építettek, és a hozzá tartozó hatalmas kikötő. Ugyanis itt hozták létre a harappák a világ egyik első hajógyárát, illetve egy 64 helyiségből álló gigászi raktárt is. Ezt a kikötőt a több ezer évvel ezelőtti kor hihetetlen mérnöki bravúrjaként tartják számon, ugyanis elképesztően profi volt a kivitelezése, például az árapály változást is figyelembe vették, és beépítették azt a kikötő működésébe. A tudósok szerint a hatalmas kikötőben egyszerre körülbelül 30-60 tonnás hajót tudtak fogadni. A kereskedelem az indusvölgyi városok műhelyeinek számára felhasznált nyersanyagok importjára összpontosított, beleértve az iráni és afganisztáni ásványokat, az India más részeiről származó olmot és rezet, valamint a Himalájából és Kasmírból származó cédrusfákat. Egyéb kereskedelmi áruik közé tartoztak még a terrakotta edények, arany, ezüst, különböző gyöngyök, a szerszámkészítéshez használt kovakövek, kagylók, illetve színes drágakövek, mint például a türkiz vagy a lapis lazuli. A történészek a különböző kultúrák területén feltárt nem odaillő, más civilizációkra jellemző faragványok, egyéb leletek alapján arra következtettek, hogy az indusvölgyiek cserekereskedelmet folytathattak például a Mezopotámiában élő civilizációkkal. Bár kevés maradt fent belőlük, nagy érdeklődés övezi a Mohenjo-daróban talált pamutszövet töredékeket, ugyanis ezek a legkorábbi bizonyítékai a területen a gyapotiparnak, amely Indiát olyannyira híressé tette. Az eddig felelt bizonyítékok azt támasztják alá, hogy az indusvölgyiek az elsők között voltak, akik gyapotot termesztettek, abból textíliát készítettek és kereskedtek is azzal, emellett használtak különféle gyapjúfajtákat, juta és kenderrostot is. Fantasztikus építészet, szervezettség, mezőgazdaság, művészet és kereskedelem. De vajon mi a helyzet az indusvölgyi civilizáció vallásával, nyelvével és írásrendszerével? Az indusvölgyi kultúra vallása napjainkban is rendkívül vitatott téma, és továbbra is spekulációk tárgya. Mint ahogy azt említettem, az indusvölgyi kultúra városainak feltárása során eddig még egyetlen templomot vagy egyéb vallási kegyhelyet nem sikerült találni, emiatt a kutatók úgy vélik, ha volt is vallása a harappáknak, akkor szertartásaikat otthonaikban vagy szabad területeken, például mezőkön végezhették. Bár rengeteg tudós rengeteg indusvölgyi területet megnevezett, miszerint azokon a helyeken vallási célú összejövetelek történhettek, napjainkban csak a már általam is említett Mohenjo-daro városában felfedezett nagy fürdőről tartják széles körben, hogy az talán vallási célokat is szolgálhatott a külső-belső megtisztulást szimbolizálva. Kutatók csupán az eddig felfedezett indusvölgyi tárgyak alapján tudnak levonni következtetéseket, azonban arra nincs 100%-os bizonyíték, hogy például a táncoslány vagy a papkirály valamilyen istenségeket ábrázolnának. Ugyanez igaz az állatábrázolásokra. Nem tudhatjuk, vajon az általuk megalkotott állatmegjelenítéseknek van-e bármiféle vallási jelentőségük. Minden esetre néhány történész úgy tartja, talán az indusvölgyi civilizáció ismeretlen vallása rakhatta le az ősi, legalább több mint 4000 évre visszanyúló hinduizmus alapjait, legalábbis erre utalhat a fa- és állatimádat, illetve azok a jógaszerű testtartások a harappa kultúra művészetében, amelyek abszolút rezonálnak a későbbi hindu hagyományokkal, de ismétlem, ez jelenleg egy hipotézis, egyszerűen nincs semmiféle bizonyíték arra, hogy az indusvölgyiek feltétlenül
elkötelezett vallása összeköthető lenne a hinduizmussal vagy bármilyen szentírással, hiszen az indus civilizáció hitvilága, mitológiája teljes mértékben ismeretlen. És hogy mi ennek az oka? Az eddig elhangzottakon kívül a legfontosabb oka az indusvölgyi civilizáció körüli bizonytalanságoknak, hogy a Harappa civilizáció nyelve egész egyszerűen ismeretlen, és lehetséges írásrendszerük is megfejtetlen, ezért semmilyen írásos feljegyzést nem tudunk azonosítani ezzel a titokzatos kultúrával kapcsolatban. Régészek körülbelül 600 különböző indusvölgyi szimbólumot fedeztek fel kerámiaedényeken, rézlemezeken, illetve korai kis bélyegzőkön. Ezek többnyire 5 karakter hosszúak, az eddigi leghosszabb, egybefüggő szimbólumokat egy rézlemezen fedezték fel Dolavira régészeti lelőhelyen, ez összesen 34 szimbólumot tartalmaz. Azonban a kutatók véleménye megoszlik, hogy az eddig feltárt Harappa szimbólumok egy írásrendszer részei lennének, így ezeket a szimbólumokat napjainkban sem fogadják el írásrendszerként, emiatt a Harappa nyelv is teljesen homályba vész, de természetesen számos elmélet alakult ki ezzel kapcsolatban, nem lehetetlen, hogy az ismeretlen indusvölgyi nyelv a dél-ázsiai dravida nyelvcsalád része lehet, mások szerint az indo-európai nyelvcsalád közös ősével, a proto-indo-európai őskori nyelvvel lehet kapcsolatban, de persze az is előfordulhat, hogy a Harappa civilizáció egy mára teljesen kihalt nyelvet használt, amely egész egyszerűen nem kapcsolódik egyetlen ismert nyelvcsaládhoz sem, így az is benne van a pakliban, hogy sosem sikerül azt megfejteni, így az indus civilizáció eredetét, mitológiáját, vallását, társadalmi berendezkedését, törvényeit és több ezernyi más dolgot sosem sikerült teljes egészében feltárni. Ráadásul, mint az lenni szokott, a nyelvvel kapcsolatos vita összefonódott a kulturális identitással és politikai jellegű elméletekkel is, ami roppant módon bonyolítja és megnehezíti a tudományos vitákat, emiatt a legegyszerűbb, ha a jelenleg hosszú és alapos kutatások alapján elfogadott nézetre tesszük a voksunkat, miszerint az indusvölgyi civilizáció vallása, nyelve és írásrendszere jelenleg abszolút ismeretlen, és rejtélyek lengik őket körbe. Mint azt hallhattuk, ennek ellenére egy egészen kiterjedt és bámulatos, nagy volumenű civilizációról beszélhetünk a Harappa kultúra esetében. Felmerül a kérdés, vajon egy ilyen ősi, évezredekig fennálló fantasztikus kultúra vajon miképpen indult el a hanyatlás útján, és végül mi vezetett teljes eltűnéséhez? Hogy hogyan és miért kezdődött el az indusvölgyi civilizáció hanyatlása, és mikor jött el a civilizáció teljes felbomlása, az napjainkban sem tisztázott, viszont egy ilyen kiterjedt kultúra esetében valószínűleg nem szabad egy egységes, hatalmas bukásra gondolnunk. A hanyatlás nagy valószínűséggel több szakaszban történt, talán több évszázad leforgása alatt, valamikor időszámításunk előtt az 1900-as évek környékén, és a legtöbb indusvölgyi település teljesen elnéptelenedett az időszámításunk előtti 1700-as évekre. Hogy ennek mi volt az oka, azt pontosan nem tudjuk, de egészen sokáig az vált az uralkodó elméletté, hogy az indusvölgyi népeket egy felsőbbrendű, világos bőrű árjafaj inváziója hódította meg, és űzte el a déli területekre. Ez az elmélet abból az időből ered, amikor a nyugati világ még fel sem fedezte az indusvölgyi civilizáció egykori nyomait. Az 1700-as években élt egy angol-walesi filozófus, bizonyos Sir William Jones, aki lelkes rajongója volt az ókori indiai nyelvnek, a szanszkritnak. Sir William fokozatosan felfedezte, hogy figyelemre méltó hasonlóságok vannak a szanszkrit és az európai nyelvek között, ezen felbátorodva azt állította, ezeknek a nyelveknek van egy közös forrása, amelyet ő proto-indo-európainak nevezett el. Később nyugati tudósok, akik igyekeztek ezt a közös nyelvi forrást azonosítani, arra a következtetésre jutottak, hogy északról, valahonnan Európa környékéről évezredekkel ezelőtt egy világos bőrű nép hódította meg Indiát, köztük az indusvölgyi civilizációt, elterjesztve nyelvét és szokásait.
Ezt a nézetet egy Joseph Arthur de Gobineau nevű francia elitista író kezdte népszerűsíteni az 1855-ben megjelent Eszé az emberi fajok egyenlőtlenségéről című könyvében, amelyben azt állította, hogy a világos bőrű népek felsőbbrendű, árja-vérrel rendelkeznek, és természetes módon hajlamosak uralkodni a sötétebb bőrű, alacsonyabb rendű népek felett. Ez az elmélet volt hatással később Adolf Hitlerre is, de nem csak őrá. Rengeteg filozófus, tudós kezdte osztani ezt a hipotézist szerte a világon, és ami kimondottan érdekes, az árja szónak távolról sem az a jelentése, ahogy napjainkban a legtöbben ismerik. Maga az árja szó a szanszkrit árja szóból származik, ami nemest vagy tiszteletre méltót jelent, és kezdetben az indo-iráni népek, például a korai irániak alkalmazták magukra önmegjelölésként, azonban egyre több tudós kezdte el ezt a kifejezést alkalmazni az indo-európai népek tágabb csoportjaira, majd szép lassan kialakult az árja fajelmélet, amely teljesen alaptalanul állítólagos felsőbbrendű embercsoportokra kezdte alkalmazni az árja megjelölést. Ennek volt köszönhető, hogy az 1900-as évek elején rengeteg kutató vallotta ezt az akkoriban uralkodó tudományos nézetet. Ilyen ember volt Sir Mortimer Wheeler brit régész is, aki az 1940-es években ásatásokat és tudományos munkát végzett az Indus folyó völgyében. A régész megerősítette az árja invázió elméletet az Indus völgyében, ami a civilizáció bukását is okozta véleménye szerint. Így ez a narratíva vált jó néhány évtizedig uralkodóvá, azonban ez az elmélet az 1960-as években kezdte hitelét veszteni, főleg miután George Diaz régész is vizsgálatokat végzett a Wheeler által feltárt helyszíneken, és nem talált bizonyítékot arra, hogy az Indus völgyi kultúrát egy másik civilizáció űzte volna el erőszakkal a területről. Egyszerűen nincs arra bizonyíték, hogy északon egy nagy hadsereget mozgósítottak volna időszámításunk előtt 1900 körül, és arra sem, hogy az adott időpontban Indiában nagyszabású hódítások történtek volna. A perzsák az egyetlen etnikum, akik akkoriban árjának vallották magukat, maguk is kisebbséget alkottak az iráni fennsíkon időszámításunk előtt 1900 és 1500 között, és abszolút nem voltak meg a lehetőségeik, hogy egy teljes körű inváziót indítsanak a fejlett Harappa kultúra ellen. Ráadásul az Indus menti civilizáció különböző elemei abszolút felfedezhetőek a későbbi indiai népek kultúrájában, ami arra utal, hogy nem hirtelen egy elsöprő invázió tüntette el őket, sokkal reálisabb, hogy az indusvölgyiek egy hosszú, folyamatos vándorlásba kezdtek, és fokozatosan hátrahagyva a falvaikat, városaikat, beleolvadtak India egyéb népeibe és azok kultúrájába. De vajon mi lehetett az oka az elvándorlásuknak? Több kutató úgy véli, hogy az indusvölgyi civilizáció felbomlását az éghajlatváltozás okozta. A kultúra hanyatlásának kezdete egybeesik a Szaraszvati folyó kiszáradásával, mely eseményről a védák, az indiai irodalom legkorábbi emlékei is említést tesznek. Időszámításunk előtt az 1800-as évekre az Indus-völgy éghajlata hűvösebbé és szárazabbá vált, egy tektonikus esemény pedig megzavarhatta a folyómedreket, amelyek az indus civilizáció alapjait jelentették. Ekkor egy olyan hirtelen érkező, brutális mega-aszály és lehűlés következett be, amely a jelenlegi geológiai korszak, a holocén jelenlegi szakaszának kezdetét jelentette, ezáltal a területen a mezőgazdaság és alapvetően a mindennapi élet is kevésbé fenntarthatóvá vált, így az indus-völgyiek szép lassan elkezdtek elvándorolni a területről, maguk mögött hagyva évezredes birodalmukat, és beépültek az indiai közösségekbe. Természetesen ez sem máról holnapra történt. Kutatók feltételezik, hogy a késői Harappa kultúra kis közösségekben legalább időszámításunk előtt 1000-ig, 900-ig fent maradhatott, majd végleg beolvadt India népei közé, örökre eltűnve. Egyedül Mohenjo-daro városával kapcsolatban merült fel, hogy támadás áldozata lett, és ez a támadás adta meg neki az úgynevezett kegyelemdöfést. Mohenjo-daro hanyatlása szintén időszámításunk előtt 1900 körül kezdődött, amikor lakosságának nagy része elhagyta a várost a területet sújtó természeti csapások és az ismétlődő áradások miatt. Valamikor időszámításunk előtt az 1500-as években a már egyébként is hanyatló várost egy fosztogató rablóbanda rohamozta meg, fosztotta ki és megölte az ott lakókat.
hogy miféle népek lehettek a támadók, az szintén találgatásra ad okot, nem lehetetlen, hogy a Közép-Ázsia felől kirajzó indo-iráni népcsoportok egyikei lehettek, akiknek feltételezett hódító hadjáratuk ideje éppen egybeesett Mohenjo-daro városának teljes megsemmisülésével. A védákban erről a támadásról is írnak, a leírás szerint Mohenjo-daro lakosságát kegyetlenül kiirtották, innen kapta nevét a tragikus sorsú város, ugyanis a Mohenjo-daro jelentése a halottak dombja. Ennek ellenére azt, hogy egy egész civilizáció hanyatlását egy úgynevezett árja-hódítás okozta volna, napjainkban számos kutató vitatja, és a már említett éghajlatváltozási okokat jelölik meg elsődleges indokként. Ami biztos, hogy az indusvölgyi kultúra létezése és fejlett civilizációja már önmagában is egy valóságos csoda, és újfent bizonyítja, mennyi mindent nem tudunk még a minket körülvevő világról, a múltunkról, ősi, ókori civilizációkról. Ahogy az indusvölgyi kultúra lelőhelyeinek feltárása folytatódik, a további információk kétségtelenül hozzájárulnak majd eme rejtélyes közösség részletesebb megismeréséhez, és a kultúra magas szintű technológiája, illetve annak kifinomultsága egyre nagyobb figyelmet fog kapni. Az is kétségtelen, hogy az indusvölgyi civilizációt már most az ókor 3 legnagyobb civilizációja közé soroljuk Egyiptom és Mezopotámia mellett, és az nagyon valószínű, hogy a jövőbeli ásatások során előkerülő bizonyítékok még inkább meg fogják erősíteni eme titokzatos kultúra zsenialitását és különlegességét. Nektek mi a véleményetek a videóban elhangzottakról és az indusvölgyi kultúra történetéről? Elméleteiteket, gondolataitokat szívesen várom komment formájában itt a videó alatt. Köszönöm szépen, hogy ismét velem tartottatok, ha érdekesnek találod a munkásságomat, kérlek iratkozz fel ide, és a GV Cooper a világ legbrutálabb csatornámra is, illetve kövessd be a GV Cooper Facebook és Instagram oldalt. Ha van kedved, csatlakozz a csatornatagság funkcióhoz, ahol a novelláimból készített videóimat, illetve egyéb érdekességeket tekinthetsz meg. Köszönöm szépen minden csatornatagnak a támogatást. Köszönöm a figyelmet, a következő videó hamarosan érkezik, addig is az erő legyen veletek, sziasztok!